Vele buszokon kapjával, hogy nem volt ebben. Jó. Azt hiszi, hogy itt van, hogy elég. Ja, hogy videó, de akkor meg tök mindegy. De hál' Istennek, Én tudom, hogy nem jó. volt már mikor itt láttam. Mi? Na, a szerszámos lázom, az a második kiadás, az volt ki, hordák, erős, igen. Örömből megjelenne az ember. Ez a kicsi, de ismerős gyerekek. Ez a kicsi. Ja, milyen? Ez kevered össze. Elúszottak volna műsor. De nekem úgy nincs vele, vagy szintes volt, igen? Hát nem egy szintes, hogy csak kiemel, akkor szintes. Akkor nem amaz. Nehogy szép vagy. A belső kosárról élnek. Mondjuk most már szint alatt van, mert összekopott. Szolgatásra? Tehát... Ez más, hogy nem lehet kapni mindig járművel. Hát jó, ugye? Akkor a járművel Menjünk előre. És kanál. Bőrzeni? Vandi, bőrzeni? Most nincs. Holnap? Csak jövő hónap első vasárnap. Most nem tudtam jönni? Megyek el. Majd ezt nem felejtsük el az elmét. Igen. Figyelj, csak hogy beszélünk, hát ugrani. Két ugrókocsi van. Sokat, hát valamikor 30 éven ezelőtt Csak meg kell volna szülni. Igen, van gyerekek. Ide tessenek figyelni, ide figyeljetek! Igen, én is elmondanám, amit szeretném, utána majd Reni folytatja, és aztán lassan már szivároghatunk fel oda a faluház elé, ahonnan indulni fogunk. Na, amit szerettem volna mondani, de most ilyenkor zavarba jövök. Lesz az útvonalon egy-két olyan szakasz, ami az út minőséget, tehát nem találunk jelzőt. Dolcsvárról Erdőbényére. Ne lepődjetek meg, egyébként is csak lassan tudunk menni. A másik, hogy egymásra nagyon vigyázzunk. Mit akartam még mondani? Igen, hát természetesen. Nagyon vigyázzunk egymásra. Még amit nagyon szerettem volna. Igen, ha véletlen lerobban valakinek a jármű. Egy lakott terület, a közeli településen elhelyezték, hogy este begyűjtik Jó reggelt, szervusztok! Annyit szeretnénk mondani elsősorban, hogy az ebédünk Sárospatakon lesz, az étkezési jegyét senki ne hagyja itt. És én el szeretném mondani röviden a túra útvonalát.
De mielőtt ezt megtenném, szeretném üdvözölni a rendőrség munkatársait, a hölgyeket és az urakat, akik biztosítani fogják nekünk a túra biztonságos érkezését, a közlekedést. 10 óra